Árpika! Árpi! Gyertek ide! Gyertek, és Hang közelebb az óra, ide is. Jobb a hang. halászterkiek! Kis figyelmet kérnek! Újra köszöntök itt mindenkit itt Újfaluba. Egy bejelentéssel, egy örömhírrel szeretnék foglalkozni előtte. Egy szalszentmártoni játékost, Szabó Attilát újra üdvözöljük körünkbe, egy nagy tapsot neki. Akkor most rátérnénk az eredményhirdetésre. Az U7-esekkel kezdeném. A Szalszentmárton első csapata lett a harmadik helyezett. Várja, itt valami. A Szalszentmárton második csapata lett a második helyezett. És a Szigetcsép első csapata lett, vagy második csapata lett az első. Másik csapat. Hello. Na, Benni, végre megtaláltam. Nem találtam. Akkor az U13-asoknál a Szigetcsép csapata lett a harmadik helyezett. A peregi lányok lettek a másodikok. És a Szalszentmárton lett az első. A 16-osok közül a Szigetcsép csapata lett a harmadik. A Szigetújfalu csapata lett a második. Mindenkinek nagyon jó hétvégét, és jövő héten találkozunk Szalszentmártonban. Utána megbeszéljük majd a tüntetővel, hogy mi lesz össze. Találkozunk, akkor mégis jöttök?